Sziasztok! Én Balogh Sebastian vagyok. Új videókkal jövök. Az internetjátékokkal. És majd jövök egy játékokkal is, szóval ez játék a Plasma Bros. 2, nagyon jó kis játék. Szóval van kampánymód, és a multiplayer mód csak. A multiplayer módot a www.plasmabros2.com-on lehet. Én már próbáltam multiplayer-t, de nem fogadta el nekem, szóval megpróbáltam a kampányt, ez is jó a kampány benne a játékban. Hát, ha akarja valaki, mehet magának. Szóval kezdjük az első korot. Van hard fokozat, normál fokozat és easy fokozaton lehet jobban. Akkor gyorsan töltődik fel az élet, mert itt feltöltődnek az életek. Szóval kiestünk, és a fegyvereket lehet választani, nem a numlok mellett lévő számokkal, a másik számokkal, amik a betűk fölött vannak, ahol van a Q, W, E, R, T, V, U, I, O, P, és fent vannak ilyen 0, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nullás nincs ott, de azzal nullással a késváltsa, az egyessel pisztolyt, a kettessel puskát, a hármassal puskát vált, a négyessel lővet, és a ötössel meg ezeket mind elvettem az ellenféltől, és várjatok, itt is vagyok. Na, szóval a játék úgy kell elvenni az ellenféltől, és a úszás. A mászás különlegesen mondva van. Ha akarod venni a fegyvereket, csak megnyomod a V-t, és kidobja, és felveszed a másik fegyvert, és akkor meg kell nézned, hogy miféle fegyver az. És azt az úszás jól meganimálva van, nézzétek meg. Az ember nem tudod meg, mert sisakos. És itt 2 granát van, azért még ezt érte. Granátok itt vannak. És akkor mehetünk a granátokért. Na, és most sikerült csak a munka, mert most lesznek itt az ellenfelek, itt lesz 2 halott ellenfél. Ja, és a levitációt még nem beszélve, meg is mutatom mindjárt. Ha nem tud kimászni a vízből, csak az ugrás gombot nyomja, csak nyomja az ugrás gombot, ne engedje le, ne úgy nyomja, hogy csak egyszer nyomja, azt tartani kell, és akkor úgy kiugor a vízből. Na szóval a mászás. Megnyomod az előre gombot, meg az ugrás gombot, és az ugrás gombbal magát felhúzza az ember a játékban. Ja, és a levitációról beszéltem. Ez csak a puskákat lehet, még ezeket a bombákat, ezek bombák, nézzétek, várjatok. Csak most nem bombasztunk fel, mert kellenek a dobozok. Szóval a levitáció. Itt van a leírva, hogy Alien Life. Nem nyomom a C-t, és levitálni lehet vele, és a bombákkal különösen veszélyes, mert ha magadhoz vonod, meg is mutatom, mi lesz akkor. És az élet újra töltődik a játékban, meg is mutatom. Látjátok? Igen, látjátok, felrobban. De nem haltam meg, azért, mert ez az életnek köszönhetem, mert az élet újra tölt. Van 500 életed, de a Plasma Bros. 2 audióba meg 750, néha nekem is kiadta a 750 életet. Szóval, akkor hát, ez a játék nagyon jó, ha valaki akarna játszani,
szívesen játszhatna. Ja, és az összeesések az emberek, a vérefettek zseniálisak a játékok. Nézzétek, szétlőttem, és nézzétek! Hát ez hihetetlen, mit csináltak a készítők, ilyet még internetes játéknél nem láttam én. Ez jó játék. És ez a játék megjelent 2013, szóval mai évben van, ami most 2013-at írunk. Szóval 2013, ami sem november 10-én jelent meg a játék. Én most csak úgy, hát most van ugye november 30-a, akkor én felfedeztem, akkor én játszottam november 25-én a játékot, láttam meg. Egy jó barátom mutatta nekem meg, és meg is találtam, és megmutatott minden. És így, lesz GTA San Andreas is videó, mert karácsonykor, mert hát akkor lesz nekem. Igen. És a PlayStation 2-esben lesz a játék. Hát ez most nekem van, szóval akinek van netje, az játszhatja. De különösen a játékhoz ellenőrizve kell az Adobe Flash a játékokhoz, de hát azt teszi mindenki. De valakinek nincs. Se tényleg. És ez a legjobb fegyver, ez a lézervető, egy lövéssel és kétfelé szakad. Kétfelé. Látjátok azt? Az ember, akit én meglelőttem, itt volt. Ja! Így lőttem, és egész repült egyáig. Csodajáték. Na, szóval most ezt be is mutatnám. Lőjétek bele, ebbe célozzátok. Hagyjátok, hogy leessen, és felrobbanjon. És szóval ez azért nem halt meg. Ja, és meghalt. És ennek több élete van, nem tudom mennyi, szóval megpróbálom fejlelőni. Inkább megpróbálkozok rakétavetővel. És itt örök ammó van. A lőfegyver, hát a sörétek soha nem fognak ki. Örök történet van. Örök történet van a játékban, szóval ha elveszed mástól a fegyvert, akkor sem fog kifogyni. Azért jó a játék, de mindentől jobb. Hát még nem láttam több játékot, de a GTA San Andreas is olyan jó játék. De persze a Saints Row 2 is jó játék. Én láttam a Rockstar Games, mert már egyszer volt GTA San Andreasom, de nem volt webem és YouTube-ra se feltöltsem, és rákezdtem YouTube-ra. Szóval most YouTube-on van. Akkor... Szóval itt le kell engednünk a liftet. Ezt a csodálatos ebetűnek köszönheted, amit itt látsz. Megnyomod az E, várjatok, hátul, és megnyomtam az R-t, na mindegy.
És ez olyan erős az ember, hogy amikor leugortam, nem volt meg. Meg is mutatom. Innen le kell ugornom. X-el, és nem dögöltem meg. Mi van? Ez leszpamolja gyakran ezt az emberkét, aki most megdögöl a késem hatalmától. Itt még klikkelni kell, mert hát látjátok ezt a szép kis piros valamit. És ha akartok fegyverem, ez volt. Na jó, nem viccelődök, megyünk tovább. A harmadik szinten utána, és utána a negyedik szint, nehéz. Volt még egy játék, tegnap rossz, ahol más emberek vannak, nem ilyen csúnyaságok. Na szóval, megmutatom el elsőst. Vípa! Bazd meg! Ne, minek estem le? Bazd meg! Ne halj meg! Hú! Bocsánat, hogy leugortam fejjel, akkor megy le az életed. Ne es fejre. Lábra az oké, de a fejre eső, akkor nem. Óva fejre estem. Nem megdögöltem. Bocsánat. No, és ez nehéz lehet már. Mert nem is az. Fel kell ugrálnunk. Pintok teszi a jelenet. Szóval megnyomod az előre gombot és az ugrás gombot. Ha már itt vagy rajta ezen a valamin, akkor már csak az ugrás gombot kell nyomnod, de vigyáznod kell akkor, amikor csak a lábát kell figyelni, és itt. Ez egy komikus úszás jelenet a játékban. Tűnés! Jó, induljunk. Ez a fehérség azért van, mert fegelőttem. Ezekkel nem kell itt fent foglalkozni, bombaságok, inkább menjünk tovább. Ússzunk lenni. És utána az ússzunk fel, és utána az ugrás gomb felfelé. És mi fog történni? Leesett a kamera. No, szóval ennyi volt, a többi lehetett majd bele csinálni, szóval viszlát!